Sziasztok! Lássuk mára, milyen tanács érkezik, milyen üzenet a mai napra, mi az, amit jó lenne átgondolnunk, megfontolnunk. Mai napra milyen tanács érkezik? Itt van az igazságszolgáltatás, az érmék királya és a botok lovagja. Hát ezek alapján azt mondanám, hogy az a legfőbb tanács, hogy higgyük el, hogy a jó elnyeri jutalmát, és a rossz megkapja büntetését. Hogy az ok-okozat törvénye, vagy van, aki úgy hívja, hogy a karma, az működik mindig. És bár középen egy nagyon stabil, nagyon földhöz ragadt király ül, azért senki sem fekete és fehér. És az igazságszolgáltatás lapjával is azt mondja, hogy kiegyenlítődnek a dolgok. És az érmék királyában is ott van a tűz, a szenvedély, és ő is képes arra, hogy lángra lobbanjon is, és ez a belső ereje, a belső tüze az kijöjjön belőle, és meginduljon. És az igazságszolgáltatással együtt, így ez a három azt mondja nekem, hogy képes lesz a megfelelő irányba. Képes lesz a megfelelő irányba állítani a benne lévő tüzet, az erőt, a szenvedélyt. Nem kifele megy a ló ebből az egész helyzetből, hanem befelé megy, ahogy megoldja. Hogy végre beleáll a királyi mi voltában, és az a tűz, ami benne van, az még nem teljesült ki teljesen, de már van, már elég ahhoz, hogy meginduljon, és végre megélje az igazság szolgáltatását. És ez az igazságszolgáltatás, ez gyakran emberi mércével nem ugyanazt jelenti, mint a nagy univerzális igazságszolgáltatás. De bíznunk kell abban, hogy a nagy univerzális igazságszolgáltatás bölcsebb, okosabb, és sokkal inkább a mi érdekünket szolgálja, mint azt mi emberként valaha is el tudnánk képzelni. És tapasztalatból tudom, hogy az életünk során nagyon sokszor van az, amikor azt gondoljuk, hogy ez igazságtalan, és nem ezt érdemlem, és utána 10-20 év múlva pedig kiderül, hogy nagyon fontos volt annak idején az, amikor azt mondtam, hogy nem ezt érdemlem, mert abból olyan dolgot tanultam meg, amit semmi másból nem tudtam volna. Szóval az igazságszolgáltatás maga az egy ilyen jellegű. És az ok-okozat törvénye, a karma törvénye is pont erről szól. Úgyhogy, és ezt valószínűleg sokan ismeritek már, ezt az kifejezést, és hogy ez működik, és már nem egészen mindig úgy, ahogy mi gondoljuk, de azért működik. Lássuk akkor, hogy kapunk ehhez valamilyen kiegészítő információt, ezekhez a lapokhoz, milyen kiegészítő információt kapunk az igazságszolgáltatáshoz, milyen kiegészítő információt kapunk. Milyen kiegészítő információt kapunk az igazságszolgáltatáshoz. Mit kapunk hozzá? Mit kapunk hozzá?
kijött rá a róka és a női főszemély, az érmék királyára mit kapunk, a koporsó és a levél, és a botok lovagjára mit kapunk, a könyvet és a hajót. Igazságszolgáltatás, róka és női főszemély. Ugye arról beszéltem, hogy azok a dolgok, amelyek eddig igazságtalanul, vagy nem helyesen, nem a megfelelő módon működtek, azokra egyszer csak fény derül, és itt a róka lapjával azt mondja, hogy a hamisságok, a hazugságok kiderülnek, és a női főszemélynek ebben nagy szerepe lesz. Tehát ha te nő vagy, akkor neked lesz benne nagy szereped. Ha férfi vagy, akkor annak a nőnek, aki a szíved csücske, akit szeretsz. Mégpedig úgy lehet neki nagy szerepe, és nem azt jelenti, hogy ő fogja lerántani a leplet, hanem például azáltal, hogy a női minőség, a női energia az töretlenül az őszintesség, a tisztaság mellett áll ki, ezzel ő képes a hamisságot, a hazugságokat elhajtani, kiűzni az életéből, és ez fellebenti a fájtlat mások számára is, hogy mi itt a valóban, mi történik itt valóban, és mi az igazság lapja. És a koporsó és a levéllel, azt pedig ennek a folytatásaként mondhatom, hogy ezzel, hogy fellebenti a fájtlat a hamisságokról, az igazságtalanságokról, ezzel lezár egy olyan fejezetet ez a női főszemély és az érmék királya. Egy olyan szakaszt zárnak le így az életben, amelyben nagyon sok volt a hazugság és a hamisság. És a botok lovagján, a könyvvel és a hajóval az azt üzeni, hogy ennek sorszerűen kellett megtörténnie. Ez olyan, hogy meg volt írva valahol, valamikor, meg kellett történnie, és a hajóval egy nagyon lassú átalakulás, nagyon lassú változás történik, és ugye az előbb azt mondtam, hogy a botok lovagja az befelé megy az igazság és az érmék királya felé, a hajó viszont elhagyja ezt a zavaros vizeket, elhagyja a tisztázatlan életkörülményeket, a koporsót, ami le lett zárva, és tisztább, szebb vizek felé evez. Én nekem a kijött lapokból, a mai lapokból ez az üzenet jön át, hogy ha őszintén, tisztán kimerünk állni az igazunk mellett, amellett, ami hitünk szerint a másiknak is úgy van, és nem a könnyebbik utat választva, nem megyünk bele apró simlis dolgokba, akkor azzal lehet, hogy kis lépés, de azzal nagy dolgokat tudunk elérni, és más embereket is rá tudunk venni arra, hogy az őszinteség, a tisztaság útját járja, és ezzel ugyan lassan haladunk előre, de mégiscsak egy változást tudunk beindítani.
Köszönöm, ha itt voltál, meghallgattad. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod, hogy mit gondolsz erről, vagy hogyan érint ez téged. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!